Testvéreim az útban, üdv újra, a kaland folytatódik tovább. Gumi, gyengéknek való. Remélem Marika néni is itt van valahol, akár még az út szélén is cserélhetek akármit. Szegény svédek kikaptak a hollandoktól. Na itt aztán van leszorító erő. Lássuk, hogy kinek lesz igaza. Ott van Bezsnei Andor, ragya verje le a derekadot. Nem kell összekeverni az európai kínai kajával. Tak, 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 tak. Aslında bir çıksa. Hı? Ya niye komla hakim çıkınca Ha hakim çıkınca mı onu kaç toplasın lan neden kartını toplasın bu. Imma megkaptuk a kalandokat. Jó reggelt! Ahogy ígértem az előző, a tegnap előtti részben, bemutatjuk egy picit a hotelt, mert tényleg nagyon kedvesek és megérdemlik, és most megyünk reggelizni, de közben azért már figyelőzzetek, Hotel Auris Restro Bar, Almaty szélén van, tök jó helyen, nagyon finom a kaja, van alkohol, ugye akinek ez is nagyon fontos, hát na nem mondom, mi is ittunk egy sört és egy kis ararátot az első este, amikor megérkeztünk, ugye megünnepelni, hogy ide elértünk, de amúgy tényleg nagyon finom a kaja, jó árak vannak, segítőkészek, taxit hívtak, dokumentumot nyomtattak, meg minden, úgyhogy mutatom a hotelt. Testvéreim az útban, üdv újra! Felpakoltuk a gépeket, és lassan útnak indulunk. Elhagyjuk az Auris hotelt, itt töltöttünk 2-3 napot. Nagyon jó telt, jól esett végre egy kicsit pihenni, nem mindig csak pakolni, menni, húzni a gázt, gondolkozni, mi legyen, hogy legyen. Ugye megnéztük Almatyt is, láttam, hogy nektek is tetszett. Jó ez a megpihenés, csak egy kicsit úgy kiesel ebből a kalandüzemmódból, meg ebből a tempóból, amit így az elmúlt hetekben megszoktunk, de hát most újra visszarázódunk remélhetőleg, és útnak indulunk ma Zsárkent, ahogy itt mondják, a kazakok. Zsárkent városába, foglaltunk ott egy szállást, innen 300 kilométerre van körülbelül, lássuk mi lesz útközben, hát ha valami izgiség lesz, és másnap, tehát ma vasárnap van, hétfőn reggel 10-re itteni kazak idő szerint ott kell legyünk a kazak-kínai határon, elméletileg ott fognak várni, annyit kell tudni, hogy ahogy átlépünk Kínába, még plusz 2 óra, ha jól tudom, nézek Attilára, de ő is ott valahol ott vlogol. Tehát összesen az otthoni időszámításhoz képest 5 óra eltérés lesz, ha jól mondom, ha nem, akkor majd javítsatok ki, most kb. Ez van így a fejembe. Bepakoltunk, felpakoltunk, kipihentük magunkat, és a kaland folytatódik tovább. Köszi, hogy eddig is velünk tartottatok, köszi, hogy támogattatok Revoluton, pozitív kommenttel, energiákkal, mindennel. Bocsi, akinek még a bazd meg se fér bele, mert ilyen is volt, de hát na, ez nem egy erkölcsi neveléses videóvlog, úgyhogy ez van. Találkozunk az úton, gyertek, üljetek fel hátra, fordítom a kulcsot, nyomom a gombot és elmentünk. Olyan furcsa a hátsó gumi, megint kerek, nem az a kocka, teljesen máshogy viselkedik Ragnar.
Remélhetőleg ezzel kibírja, de ha nem, hát már Európában már hazamegyek a levegővel is, nem kell ide gumi, gyengéknek való. Amúgy sokan írtátok, hogy meglepően más volt Almaty, mint amire számítottatok, hát ezzel mi is így voltunk. Úgy képzeljétek el, hogy én az egész közép-ázsiai térségre nem így gondoltam, mint ami a valóság is. Ennek azért köze van a propagandához is, meg mindenféle nyugati tudósításokhoz, hogy higgyük azt, hogy ott mi vagyunk a górik, de hát itt olyan dolgok vannak, hogy leszakad az ember arca, amellett tisztaság, rend, biztonság, fegyelem, na. Úgyhogy ismét egy kellemes csalódás volt ez a Kazahsztán, főleg ez a része, ugye láthattátok már a sztyeppés részt, ahol azért nem éppen ilyen, hát nem mondom, hogy luxusba, de nem ilyen körülmények között élnek az emberek, és ott azokban a kicsi kóbolyföldekben, tudjátok, kóbolyföldeken, amiket ott nevettük, hogy akkor milyen kóbolyföld, na mindegy, és most pedig Zárkent már egy kisebb város, és ugye, hogy fogy el Kazahsztán, úgy kíváncsi leszek Kínára is. Beszélgettünk a tegnap is a kínaiakkal, most már elméletileg minden dokumentum megvan, amit itt országon kívül tudunk elintézni, a többihez már személyesen kellünk, és az útlevelünk is. Továbbá még az is egy nagyon fontos dolog, hogy ezt így nagyon igazából kicsit úgy kapják be, nem volt közölve, hogy amikor mi belépünk holnap után elméletileg Kínába, akkor 7 nap is lehet a rendszámnak, meg a jogsinak, meg mindenféle papíroknak az elintézési ideje, ami alatt mi nem tudunk közlekedni, srácok. Tehát ez úgy azért egy kicsit szíven ütött, hogy itt most ültünk 3 napot, most megyünk egy napot másfelett, és utána megint kényszerpihenő jön, de hát ez az ára, tudjátok, most nincs mit csinálni. Remélhetőleg hamarabb megy. Ichibusznak néztük a videóit a tegnap, hogy azért kb. Tudjuk, mire számítsuk, de nagyon beteg dolgok vannak. Tehát ilyen, hogy a benzinkúthoz, ahogy befordulsz, le kell állítani a motort, és amikor megtankoltad, akkor pedig ki kell taszítani egy bizonyos ilyen zónán kívül, és csak ott indíthatod be. Úgyhogy lesznek itt cifraságok, ja persze, és csak kínai ID-vel lehet tankolni. Van olyan benzinkút, ahol nem lehet motornak tankolni, tehát egy csomó logikátlan, vagy számunkra értelmezhetetlen szabály van, de mindegy, alkalmazkodunk, ez is a kaland része. Na, de azt akartam csak mondani, hogy Ichibusznak a videói alapján legalábbis úgy tűnt, hogy másfél nap alatt, 1-2 nap alatt megvoltak a papírok. Azt mondta az ügynökség, ez a Tujuan, akikkel dolgozunk, hogy igazság szerint Horgos városának 50 kilométeres körzetébe lehet járkálni, remélhetőleg meg. Ha nem bérelnénk egy autót vagy valami, de hát azt se vezethetjük, úgyhogy na, mindegy, ne rohanjunk ennyire előre, lássuk, hogy mi a pálya. Ti pedig addig mindenképp iratkozzatok fel a csatornára. Amúgy még az is izgi volt így ebbe a pár napba, hogy végre volt időm egy kicsit foglalkozni magammal, meg a dolgaimmal, meg a YouTube-bal, meg ilyesmivel, és igazság szerint tudtam olyan dolgokra időt szánni, amire így az elmúlt hónapban nem. Kicsit összeszedtem a thumbnailjeimet, akkor tudtam beszélni a családdal, úgyhogy mindenképpen hasznos volt, és még volt időm tervezni egy pár olyan merch-öt, amit hazaérésem után szeretnék elindítani. Berakok ide egy képet, csak pillantsatok rá, és kérlek írjátok meg a véleményeteket. Láttok benne fantáziát, vagy nem, hogy Alpars Moto Adventure-ös cuccokat akár vásároljatok, ezzel is engem támogathat, de mind hasznos dolgok, tehát nem ilyen, mit tudom én, olyan merch, hogy egyszer valakitől kapott, és aztán rohad a polcon, hanem igyekeztem hasznos dolgokra gondolni, koncentrálni. Na, de mindegy, ez úgyis még csak terv, aztán lássuk, érjünk haza. Mi lesz, hogy lesz? Kiteszem ide a képet, tényleg írjátok meg a véleményeteket, hogy mit gondoltok ezekről a dolgokról, vennétek-e, vásárolnátok-e ilyent? Chang'an, igen, Chang'an volt az az autó. Tegnap a BMW-től én taxival jöttem vissza, mikor elhoztuk Attilának a motorját. Amúgy az olajcsere, fékbetétcsere, levegőszűrőcsere,
Mennyi is volt? 300 euró körül volt. Körülbelül annyi, mint nekem a hátsó gumi mindenestől. Nem a világ pénze, főleg, hogy ugye neki még garanciás a gép, ezért nem kockáztathatjuk azt, hogy bárhol kicserélünk bármit és elveszti a garanciát. Nekem már lejárt a garanciám, úgyhogy én akár még az útszélén is cserélhetek akármit. De ott van a tévétorony is, ott voltunk fenn, az a Koktóbe-hegy, és egész jó volt a kilátás. Sajnálom, hogy a Beatles szoborhoz nem mentünk el, remélem azért a kép is megtette. Vagányhely ez az Álmati, egyszer visszajönnék mondjuk tündével, repülővel vagy ilyesmi. Kicsit másféle kirándulásra, de hát egyszer most még van kemény 1 hónapunk. Amúgy írtátok sokan, hogy Oroszországban ez van, meg az van, ugyanaz van, mint Marokkóval, amikor mentünk Afrikába tavaly, hogy még annyira távoli, addig bármi történhet. Természetesen figyeljük a híreket, ahogy ezek a kamerák figyelnek minket, és hogyha bármi van, akkor van B-tervünk, meg C, nem olyan egyszerű tervek, de egyelőre addig még nem is akarok erről mesélni, vagy beszélni, amíg nincsen rá indok vagy ok. Ott van fent a libegő, azzal mentünk fel. Hát jó volt, jó élmény volt. Azt hiszem, hogy valami 22 euró volt, tehát 11 euró fejenként egy fel-leút. Ja, szerintem az bele kell férjen. A látvány kárpótolt. Nagyon ötletes Marika néni neveket, vezetékneveket adtatok, köszi szépen. Remélem Marika néni is itt van valahol, mert nehogy lemaradjon a kínai útról, mert ő lenne az első Marika néni, aki egy YouTube vlogon keresztül elérkezett Kínába. Na meg én, meg Attila. Voltak még amúgy, ahogy azt már említettem, valószínű, de nem youtuberek, tehát nem mutatták be úgy, vagy valami. Mindegy, ez nem is arról szól, hogy most én vagyok az első, én vagyok a második, én elsősorban ezt az egész YouTube-ot, meg az egész mindenséget magamért csinálom. Most ez nem önzőség, hanem ez a valóság, viszont annál nagyobb öröm és kielégülés és mindenféle jó dolog, meg pozitívum az, hogy ahogy én ezt az egészet itt magamnak előadom, az nektek nagyon bejön, és tényleg ezt igazolják a számok is, úgyhogy tényleg még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm a rengeteg, több 100 komment, 1000 like, több 1000 megtekintés videónként, tehát hihetetlen, annak ellenére, hogy azért foci VB van, és elég sok focista van, vagy foci kedvelő van. Amúgy képzeljétek, az este én is megnéztem, hát olyan 3-4-ig egy meccset, mi is volt a jó ég, holland-svéd meccset. Na, élveztem amúgy. Utoljára 2018-ban, amikor Stockholmban laktam, akkor néztem, volt világbajnokságot, az sem most volt, de na, így egy ennyi nekem belefér, izgalmas volt, azt hiszem 5-1 lett, ha jól tudom, szegény svédek kikaptak a hollandoktól, de na mindegy, ez csak egy zárójel volt. Még egy dolog, srácok, rengetegen, nagyon-nagyon sok ezeren bejelöltök Facebookon. Ugye azért, aki Facebookon bejelöl, feliratkozik a csatornára is, ez az egyik. És a másik, hogy nagyon szépen megkérek mindenkit, aki barátkérőt küld, még 2 kattintson, és az Alpars Moto Adventure Facebook oldalt is kövesse be, mert az is számít, az is fontos nekem, hogy ott is minél többen legyünk, nőjön a testvérek száma az útban, és akkor a feliratkozók, meg a bejelölők, bekövetők között kisorsolom ezt a Halik arénát. Annyi, hogy te kell megold, hogy hazavidd, mert nem tudom én ezt megoldani, motoron nem fér el. 1 perccel később. Amúgy képzeljétek el, pont a tegnap, vagyis tegnap és tegnap előtt pénteken és szombaton volt a 20 éves érettségi találkozónk Székelyudvarhelyen. Kicsit bántam, hogy nem tudtam ott lenni, de hát ekkora kaland azért valamilyen szinten tud kárpótolni, bizonyos mértékben. Na de nem is ez a lényeg, hanem hogy amikor még kizártba voltunk a jurtába, vagy a jurtánál, akkor küldtem egy videóüzenetet nekik, hogy az osztálytalálkozón, az osztályfőnöki órán vetítsék le. Amúgy le is vetítették, köszi szépen Jocó és Lacika.
hogy közreműködtetek ebbe. És nem is ez a poén, hanem az, hogy amikor vettem fel a videót közben, leszart egy madár, és gondoltam, hogy azt ide berakjam, ne rakjam, de úgy döntöttem, hogy ha már tényleg mindent megosztok itt a sisakommal, meg veletek, meg a mikrofonommal, akkor miért nem, mert elég vicces, úgyhogy ide most egy varázslatos vágási módszerrel be fogom hajítani. És majd úgy megyünk haza, közben leszart egy madárba. Ezt a kurva, nézzétek meg! Na! Nagyon jó volt, mert Székelyhonon megjelent az újabb újságcikk rólunk. Innen is köszi László Ildikó. És mindenki írta, hogy hajrá srácok, bírjuk, élvezzük, minden, és odaírta valaki, hogy kit érdekes. Erre két idősebb hölgy olyan jól megvédtek, olyan jól esett a gyöngyvirágos bárány lelkemet simogatták ezzel a két hozzászólással. Amúgy igen, na, van, akit ez nem érdekel, de hát akkor nem kell odaírni, vagy ha odaír is írja, mindegy. Van sajnálva, akarom mondani. Na, csak jó dolgok ezek, amikor valami van, és igazából még meg se kell ragadni a billentyűzetet, hogy írjál valamit. Amúgy is ez az ilyeneket figyelmen kívül hagyom mostanában, csak úgy jól esett, hogy megvédtek a hölgyek. Új, micsa szárny, uram! Na itt aztán van leszorító erő a Soldiernek. Na viszlát Almaty! Egy élmény volt, kellemes élmény, kellemes csalódás. Lássuk milyen a következő nagyváros, amit beveszünk. Napi kvíz, srácok, ti bevállalnátok egy ilyen kínai kitérőt egy ilyen betervezett úton? Egy nem betervezett kitérőt egy betervezett úton? Vagy elriasztana a bürokrácia, meg az a sok hülye szabály, meg papír? Vagy úgy vagytok vele, hogyha már idáig eljöttetek, és már ennyi mindenen keresztül mentetek, vagy mentünk, akkor már igazából simaliba, vagy kibírjuk, mert tudjátok, hogy a minél nagyobb akadályokat lép át az ember, vagy minél nagyobb problémákat old meg, annál jobban jó értelemben elbízza magát. Én is így vagyok, hogy most már jöhet akármi, nem érdekel, valahogy úgyis megoldódik. Hát mégis az is csak egy probléma, és simán meg tudok oldani bármit, legalábbis úgy érzem, hogy képes vagyok ezekre a dolgokra, így, hogy ilyen messze eljöttem otthonról, és azért már tényleg egy jó pár határon, országon, falun, városon, mindenen átjöttünk. Na, írjátok meg, ti bevállalnátok ezt a bürokratikus, fura szabályokkal teli kínai kitérőt, vagy inkább maradnátok a mi helyünkbe az adott tervhez? Kérdeztétek sokan, vagy kértétek sokan, hogy meséljek az Oleóról, meg hogy miért nincsen link. Ugye az, hogy miért nincsen link, azt már egy párszor elmondtam, hogy jobb ez most így nekünk. Amúgy is csak a közeliek, meg a család, meg ilyesmi látja a linket. Nem tudom, most már ez így marad ezen a kalandon, aztán majd a következőn meglátjuk. Hogy milyen az Oleó? Egy nagyon hasznos kütyű, idáig egyszer valamiért megbolondult, hogy ne csak a pozitívumot mondja. Ahogy beléptünk Tadzsikisztánba, nem talált jelet, nem tudom, lehet zavarták, fene tudja, de elméletileg kellett működjön. Attilája Garmin működött, az se 100%-ba, de olyan 80%-ba. Másképp pedig totál rendben van, bírja az aksia, van applikáció, ugye, ahol tudsz üzenetet küldeni, a Pamiron többször is használtam, írtam Tündének, hogy minden oké, szóljon édesanyáméknak, meg ilyesmi. Úgyhogy azok az üzenetek elmentek, más is, akinek be van rakva előre, be tudsz rakni 5 telefonszámot, akkor nekik, hogy velük is tudsz üzenetezni. Természetesen ennek van egy ilyen havidíja, de én az ASC Globál Magyarország jó voltából, meg az Oleó jó voltából én ezt megkaptam szponzorba.
tehát ez ilyen oda-vissza működő partnerség, ahogy volt már Afrikában is. Ezen kívül van benne SOS szolgáltatás, tényleg, hogyha valami bajod van, megnyomod az SOS-t, és akkor tud jönni a segítség. Továbbá van még 0-24-ben orvosi konzultáció, tehát azt jelenti, hogy ha van valamilyen bajod, lefotózod, megírod, hogy ne, ez van, az van, elküldöd a doktorbácsinak, és kapsz választ rá. Úgyhogy ez is hasznos. 3-4 napot viszi az aksi, attól függ, hogy van állítva az üzenetkérés, és ugye Iridium technológiával működik, ami azt jelenti, hogy nem mobilhálózatot használ, hanem magát a zűrbe lévő műholdakat, és ez alapján tud kommunikálni. Azt nem tudom, mert akkor pont nem néztem, hogy Oroszországban ezt tudták-e zavarni, de gondolom, hogy ezt is zavarták. Majd visszafele lesz alkalmam nézni, mert jó pár napot fog tartani, ameddig mi elérünk Oroszországba. És onnan haza szeretném megnézni Moszkvát is. Remélem, hogy lesz rá mindenféle lehetőségem, és minden körülmény adott lesz rá. Na, ennyit az Zoleóról, hogyha szeretnétek Zoleót, akkor van Zoleós linkem, leírásban megtaláljátok. Mi pedig haladunk tovább ezen a kevésbé izgalmas úton, de igyekszem bármilyen okossággal, dumával feldobni, úgyhogy ha jut eszembe valami, azonnal nyomom meg a gombot, és indul a duma-duma. Napi kvíz, azt se tudom hányadik kérdés ebbe a videóba. Tippeljétek meg, hogy hány ezer kilométert fog kibírni a hátsó gumi, és hogy kibírja-e az első hazáig. Na, lássuk, hogy kinek lesz igaza. Aki nyer, az veheti meg a lottót, mert van érzéke a tippeléshez. Annyira jól látni, srácok, hogy milyen sokatokat inspirál ez a mi őrültségünk, kalandunk, amit itt most ebben a múlt hónapban és jövő hónapban el fogunk követni. Hogy rendesen lélekmelengető az, amikor írjátok, hogy tudom én, 30 éve jogosítványotok van, ára, meg hogy csak azért csináltátok meg, hogy ha megfordítja valaki a jogsit, akkor mindegyik legyen meg, de most a mi hatásunkra kezdett egy kis szikra gyúlni, ami a motorozással, meg a kalandozással kapcsolatos, vagy például csak, hogy a tavalyi afrikai kalandunkról meséljek, sokan ugye onnan követnek, mert akkor találkoztak a csatornával. Természetesen van, aki már évek óta követ, neki külön hála és külön köszönet, hogy ott az elején is ott a botladozások, meg a gyengébb minőségű, meg mindenféle videóknál is már meglátta bennem a fantáziát. Na, de azt akartam mondani, hogy az afrikai robogós túránknál is nagyon-nagyon sok mindenkit inspiráltunk, olyan szinten, hogy tudok 2-3 embert, aki direkt ezután vásárolt egy robogót, és azóta szinte heti rendszerességgel megy túrázni, és egy kicsit kiszabadul a valóságból. Én mindig azt mondom, hogy a motorozás az nem csak egy eszköz, egy közlekedési eszköz, vagy egy olyan tárgy, amivel eljutsz A-ból B-be, hanem az egy terápia. Sokszor nekem is volt olyan, hogy nagyon összegyűltek a dolgok, meg tényleg tele volt fejem, szívem, lelkem minden olyasmivel, ami nem feltétlenül pozitív volt, és elmentem egyet motorozni, és ahogy hazajöttem, megint egyet kisimult a világ. Úgyhogy hálás vagyok nektek a visszajelzésekért, hogy igenis tényleg komolyan tudunk inspirálni, és remélhetőleg, hogy a jövő generációt is, bár a demográfiai adatok szerint azért inkább olyan 25-től 65-ig néznek az emberek, de remélhetőleg azokat is tudjuk egy kicsit motiválni, meg inspirálni, ahogy annak idején engem is motivált például Kovács Sándor, a szomszédom, aki biciklivel elment Körösi Csoma Sándornak a sírjáig, meg hasonló emberek, vagy ott volt, ugye nagyon sokan írtátok, Bezsnei Andor. Tehát ő nekem nagyon jó barátom, személyesen ismerem szinte a kalandozásai közepétől. Annak idején az Independent Eagles klubházban találkoztunk, és ott barátkoztunk össze. Én intéztem neki a globális biztosítását, balesetbiztosítását. Na mindegy, a lényeg az, hogy ott van Bezsnei Andor,
aki mondhatni erdélyi úttörője volt ennek az egész műfajnak, és még rengeteg más ember, akit felsoroltatok, hogy kiket néztek, más youtubereket, és jó volt tényleg olyanokat látni, akiket én is követek, viszont adtatok egy pár új és érdekes csatornatippet is, amit szintén meg fogok nézni majd, hogyha hazaérek. Úgyhogy ez a jó ebbe a közösségbe, hogy nem csak az van, hogy ó, ne káromkodj, meg ó így, meg ó úgy, hanem rengeteg inspirációt kapok én is, és tudok adni nektek is, úgyhogy köszi szépen testvéreim az útban, és unokatestvéreim az útban. Az unokatestvér az nem egy ilyen degradáló rokoni szál, hanem az egy olyan szint, ami nem valójában motorozásról szól, vagy a motorozásban való érdekeltségről, hanem inkább a kaland, a duma, a viccek, a beszólások, a jó. Szóval ezekért néznek, és igazából ez is így totál rendben, úgyhogy hatalmas puszifelhő mindenkinek. Egy perccel később. Na végre van egy benzinkút, nem is bánom, mert hogy tankolni, és 2 levenném már ezt a kabátot. Levenném ezt a kabátot, mert na most jó ránk kellett gyúrodjál a kobaltot, a ragya verje le a derekadot. Ahogy nagyapám mondta régen, hogy a ráksúly jegyen meg, na. Szóval levesszük a kabátot, adunk egy sallert ennek a kobaltosnak, utána pedig megyünk tovább. Tudjátok, milyen jó srácok itt a klímába, teletankkal, egy fagyival, és egy eredeti Moxntó zigizagival ünnepelni azt, hogy mindjárt Kínába vagyunk? Na, de van itt egy fickó, aki szeretne veletek beszélni, és nekem van egy pár kérdésem hozzá, úgyhogy át is adom a mikrofont. Attila, mi a véleményed arról, hogy 2 nap után, 3 nap után elindulni, hogy lehet? Jaj, nem az a mikrofon, jó? Nagyon jó lehet. Figyelj, 2 nap az elég szerintem pihenni, 3 nap nem tudok beszélni, 3. nap már nem jó. Sok volt, elindultunk, aztán ilyen 27 fokban megcsapott a 36 fok. Szerencsénk van a benzinkúttal, a modell benzinkút. Fú, nem tudom, vegyes érzéseim vannak. Szerintem be kell rodázsoljuk magunkat, és nem jó szerintem elindulni úgy, hogy egyből 4 sávos út, és csak a nagy melegbe. De őszintén őket izgulok. Elmondtam én is a vlogba, hogy nagyon-nagyon izgulok. Soha nem izgultam. Mentem be Amerikába, mentem be Mauritániába, rengeteg országba. Talán 2018-ban Oroszországba izgultam, amikor először mentem. De csomó kérdés van, tudod, hogy milyen lesz akkor. Megtalál egy csórikán minket ott a határnál, átforgott az agyamon, mi van, hogy oda menjünk, és azt nem várt senki. És akkor vissza kell jöjjünk, és akkor végig kell menjünk Kazahsztánon még 2000 kilométert, nem tudom, akkor keresünk egy kamiont, és beteszünk a motor, bár ne gondoljunk erre, elég komolynak tűnik ez a cég. De aztán nem tudom, hogyha te elmondtad, hogy nem elég, hogy kínai jogsi kell, kínai rendszám, kell eredetiségi vizsgálat, hogy ITEP annak, hogy mondják magyarul? Műszaki. Tehát meg kell csináljuk a motoron műszaki, mi ha nem megy át? Ez 3-tól akár 7 napig is tarthat, úgyhogy... Mi van, ha nem megy át? Tuti átmegy, de mi van? Tudod, a Ichibusznak is átment a régi kis masinája. Érdekesség, Ichibusznak a videójából tudjuk, hogy 13 évnél idősebb jármű, motor nem közlekedhet Kínában, úgyhogy ezért nem fogunk látni meg amúgy se szerintem sok nagy motort. Na, de az a lényeg, hogy ezt a 3-tól 7 napig tartó ügyintézést mi ki kell várjuk, addig nem tudunk menni, de adom vissza a szót Attilának. Olyan szép zöld ott a bajszod alatt. Igen, de basszus, már nincs kedvem megint ülni 3 napot, úgyhogy valami ki kell találjunk ebbe a 3 napban. Állítólag lehet 50 kilométert kolbászolni a város körül, hanem más menjünk körbe. Szerintem ugyanilyen meleg lesz, de aztán
Ha összevesszük, hogy ott 3 nap pihenő, itt 3 nap pihenő, 1 nap menés, akkor egy hét alatt csináltunk kemény 300 kilométert, ami maximális teljesítmény. Aztán majd be kell hozzuk valahol, hogyha majd Oroszba húzunk egy gázt, de szerintem ti is írjátok meg, hogy mit tettek volna helyettünk, hogy mentetek volna Kínába, nem mentetek volna Kínába. Mi már úgy is így döntöttünk, mindegy, rakáspénzt kifizettünk. Aztán azt mondtuk, hogy jön, ami jönnek kell. De szerintem érdekes lesz, mivel hogy teljesen más kultúra. Én voltam tavaly Kínában repülőben, novemberben. Ez még nem is az a Kína, mint a Shanghai. És azt akarom mondani, hogy Shanghai az minden európai, tehát ilyen nagyon modern, ez meg ugye egy elég kényes területre megyünk be, ez a Xinjiang, az ujgur lakta vidékekre. Érdekes lesz. Alig várom. Tehát azért is izgulok, de nem úgy izgulok, hogy jaj, mi van ha, mert ugye megoldottunk, mert sokkal nehezebb problémán, hanem izgulok úgy, hogy jó indulatból izgulok, hogy de jó lesz, vagy nem tudom. Milyen lesz, igen. Nem is arra gondolod, hogy kiadtunk egy csomó pénzt, és akkor jaj, mert nincsenek ugye elvárásaim, tehát nem egy Hiltonba fizettünk be, meg nem egy luxus, egy all inclusive, igen. Én aggódom a kaja miatt, te még nem tudod, hogy milyen rossz a kínai kaja. Nem kell összekeverni az európai kínai kajával. Ádám barátomat, innen is barátunkat, innen is üdvözöljük, azt mondta, hogy 2 dolog Kínában, amikor bemész, és akkor kijössz. Úgyhogy... Kétszer örülsz, igen. Nagyon várom, és remélem ti is várjátok, és köszönjük szépen a támogatást az én csatornámon is, meg az Alpát csatornáján is. Ezek szerint nagyon-nagyon nem csinál még egyszer, mert kimentél a kamerából. Oké. Ja. Na, szóval, Kína. Aztán Mongólia. Aztán Oroszország jön, Szibéria, csak remélem lesz benzin. Átadom a szót neked. Köszi a szót. Na, úgyhogy ilyen és ehhez hasonló gondolatok kavarognak itt a fejünkbe, srácok, de megyünk előre, nem nézünk hátra, és ez nem egy politikai üzenet volt, hanem Mr. Nobody-nak a Megyek előre című számának egy sora. Hallgassátok meg, hogyha nem ismeritek, sokszor nagyon-nagyon tud motiválni ez a zene, mikor úgy véletlenül benyomja a playlist, úgyhogy megesszük a fagyit, amit mindjárt lecsöppen, iszunk egy hideget és húzunk egy nagy gázt. Na indul a mandula, srácok, felköttük a kabátokat, mert már nem bírtuk. Jobb mi, ha magunkat köttük volna fel, ugye? Még 2 óra és még egyszer valahol megállunk, de olyan meleg van, 37 fok. До свидания! Na, újra úton. Még mindig 2,40 bani körül van a benzin. Kínába kíváncsi leszek, na, hát ott is legalább azzal tudunk spórolni. A szállások nem drágák. A Ramadába 2 személyre néztünk szállást 40 euró reggelivel. Az úgy azért tűrthető. Ricardo Music on! Amúgy csak jelezném a román meg a magyar útügynek, hogy úgy is lehet betontömbökből összerakni utat, hogy ne rázza szét az agyatot, látjátok? Nincsen az a tak, hanem ne. Totál rendben van. Pedig ez is össze van illesztve, ahogy nézem. Nézd ott a szélét. Mindent lehet, csak akarni kell. Újra a kazak sztyeppén érzem magam. Annyi különbsége, hogy itt most 36 fok van, és olyan meleg hullámok jönnek. Én nem tudom, hogy az még honnan tud ennél melegebb lenni, de fú, bakker. Nagyon durva. Na de még van 104 kilométerünk. Megint nem elnézést kell kérjek a táj miatt, hogy nem olyan változatos, de azt nem én csinálom. Nem én reglálom, ahogy szokták mondani. Ja, de legalább jó az út, lehet haladni, nem olyan nagy a forgalom, innen már csak nagyjából kamionok lesznek. Úgyhogy motoros nem látunk már jó rég. Tegnap
Tegnap a BMW-nél volt még egy ilyen BMW, mint az Attiláé, egy Triple Black, és német rendszámmal. Úgyhogy ő is egy kalandor volt, eléggé sáros volt, ahogy néztem a gép. Ki tudja, milyen nagy kalandokba ment ő is bele. Hát na, gyönyörű ez a hely. Aki szereti a nagy semmit, annak. De jó lenne most ott menni inkább. Nem gondoltam, hogy valaha ilyet fogok mondani, de most egy kicsi eső, de jó lenne. 34 fok most, visszajött 2 fokot, 3-at, de most már 23 perc kibírjuk. Ez a legrosszabb, ez a meleg. Inkább mennék 10 fokos esőbe, de komolyan. Egy perccel később. А сюда бел шықшы. Он знает, подожди. Nomad Lux. Шықшы, мынаған түсіндіріп берші, түсіндіре ме қойды маған? Люкс дей ма, бірдемені тауып берші дейді маған. Hol van ezt a számot a... Talán megmutatom a képe. Люкс. Не ғой мына әкімшіліктің жанында. Әкімшіліктің жанында ма? Оны қайт тауып бересің, мына неден, картадан тауып берсең болады. We are in Zarkent, but we couldn't find the hotel. Can you send me on WhatsApp one share location, please? Na, hát kaland kellett. Megkaptuk. 8 perc. Immár megkaptuk a kalandokat. Immár, ha elázunk is, ez van. Csak induljon el a Maps-em, addig nem menj. Na, valahogy megérkeztünk immár. Na srácok, gyorsan mondom az adatokat, mert idegállapotban vagyok. 320,1 km, 4,1-es fogyasztás, 3 óra 22 perc, 95-ös átlag. Puszipá! Jó, micsoda jó illat van, meg hotel, meg minden, meg recepció. Na, ez itt a hotel, ide ledobjuk valahol a cuccunkat, akár ide a földre is. Hello? We have a reservation. We have reservation on booking. Yes. And I called somebody on WhatsApp few minutes ago. Na, hölgyeim és uraim, valahogy nagy nehezen, hála Imhotepnek, beértünk a szobába, nem volt olcsó, 80 euró, de 80 euróért azért nem mondjak csúnyát, de kiírhatnák a Google-re rendesen a címüket. Most mondtam a recepción, de nem tudom, hogy átment az üzenet. Na mindegy, amúgy a szoba szép, a szálloda is szép. Hát ott Kóboly föld sarkán, Guadalajara sarkán voltunk az előbb, de a fickó a gyárnál segített. Mekkora tévén tudnánk tévézni, de nem szoktunk. Szóval, this is the ágyak. És lássuk a fürdőt, még nem is néztük tényleg. Tudom, villog, de ne haragudjatok, most nem fogom átállítani. Erre a pár másodpercre. Hoppa. Ó, toalé. Van fürdő, igen. Be is lépek ide, nézd csak. Mindenféle hair conditioner, meg shampoo, meg shower gel, meg minden játszik. Hú, itt vagyok én is. Na srácok, letusolunk és megiszunk valami hideget, mert mai nap azért rövid volt, nem is voltunk még visszarázódva a kalandüzemmódba, de az a 36-37 fok, hát azt még az ellenségemnek se. Na jó, na talán nekik igen, de tudtam, ma nincsenek ellenségei. Nem volt ilyen meleg, Nem, ott valami nyomott, vagy a pár tartó, tehát mindegy, nem fontos. Lényeg az, hogy itt vagyunk, ma itt alszunk, vagyis ott alszunk, és holnap... Nem, reméljük, hogy holnap meg Kínában alszunk. Hát valahol alszunk, de mi szeretnénk azért Kínában aludni. Köszi, hogy velünk tartottatok, iratkozzatok fel, like, share, hype, akármi, szalámi, találkozunk holnap. Csumi-csumi!